És akkor jöjjön az a magyar fiú, aki valóra váltotta sok magyar zenész álmát, és bandájával meghódította az egész világot. Amikor Téglás Zoli a színpadon tízezreknek énekel, olykor magyar nyelven, pont olyan, mint bármelyik világsztár. 2 turné között azonban Los Angeles-i háza helyett inkább Veresegyházán bújik el a világ elől, hogy energiát gyűjtsön kedvenc gyerekkori emlékeiből. Hát talán szívekásolatot lenni. Sajnos nem elég gyakran, hát elfogadta fiatalember. Ott fönt nagyon izén volt elvágva. Ha filmezzel, akkor elteszem a csomókat. Jó lesz így is, hiszen most először láthatjuk magyarországi otthonát belülről is az egyetlen magyar zenésznek, aki meghódította az amerikai zenei piacot. A családomnak van egy pánikafőzdője, és ott főzünk pánikát. De azért amerikai is itt van, ott van az zászló, azért. Hát magyarikai vagyok, tudod. Én nagyon megköszöntem, hogy az amerikai fej és a magyar szív. Téglás Zoltán az amerikai Ignite zenekar frontembere. Mindjárt hallhatják, mi történt vele, amikor egy Jackie Chan filmben dolgozott, mint kaszkadőr, vagy hogy mit szólt, amikor először hívták meg otthonukba olyan világsztárok, mint Slash. És hogy mi tartja a földön akkor is, ha több tízezer embernek énekli dalait, és hogyan harcolt dédapja fáiért a Veresegyházi tó partján, no meg hogy mit adott neki 10 év cserkészet. Lássuk hát, ki is valójában ez a rendesen kitetovált punk rock zenész. Nagyon megvette valamilyen színésznőtől, és ő 1910-ben csinálta a házat, de az a kult majdnem 200 éves, az a kult itt volt régen. És van egy kép, ami elküldöm neked, a tóról nézi ezt, csak ez volt ez a házat az egész része. Tényleg elküldte íme a kép. Ma már persze nem csak ez a ház áll a dombon. Mikor Zoli eldöntötte, hogy Magyarországon is kialakít magának egy otthont, csak egy dologban volt biztos, hogy a házat eredeti formájában szeretné megőrizni, kerül amibe kerül. Én beletettem ez a házba, mondjuk 10 év ezelőtt olyan 60 000 eurót. Nem úgy látszik. Hát igen, mert... Öreg háznak, tudod, rengetegbe kerül, úgy marad, hogy maradjon, mint öreg. A saját bevallása szerint régiségmániás. Semmit sem dob ki, amit az idősebbek hagytak rá. Neki így a régi konyhabútorral és az ósdi szekrényekkel együtt jelenti a kikapcsolódást ez a hely. Mikor hazajövök Magyarországra egy turné után mondjuk, a srácok elmennek Tájföldbe, a srácok elmennek Mexikóba, és itt gyomlálok, vagy itt csinálom a tetőt, vagy bármi, én mindig megköszönöm az Istent, hogy van nekem egy házam itten. Persze ez a ház nem csak a kerti munkák miatt jelent sokat Zolinak. Nagyszülei, különösen nagymamája Nagy Szigora sokat adott neki, amikor kicsi volt és hazajött látogatóba. Innen oda egy 5 perc gyalog, de egy óráig tartott Nagyival, mert nagymamámmal mentem, mindenhol meg kellett állni, mindenhol kellett köszönni. Hát rossz gyerek voltam, sokszor megvett engem, de jó is. És a nagymamámtól, a családomtól kaptam meg azt, hogy nem szabad elfelejteni, hogy honnan származtál és ki vagy. Sokszor eszébe is jut a származásra, amikor világsztárok hívják meg magukhoz. Rengeteg ilyen igazi sztárokat ismerem, azért mert ha Los Angelesben nősz föl, akkor ők a szomszédod valahol, tudod? Ismerem a Slash-t, tudod, Guns N' Roses srácok, az egész zenekart már meg is ismertem, átmentek a házakhoz, ismertem a Who zenekart, ilyen színészeket, és ilyen, sokszor azt gondolkozom magamnak, hogy jöttem ide? Hogy van ez, hogy ők hívnak engemet most már, hogy vagyok én? Ennél már csak azt szokta jobban meglepni, amikor magyar dalszövegét énekli neki vissza a külföldi közönség. Csitári hegyek alatt, Kossuth Lajos indulót énekeltek vissza nekünk magyarul a japán gyerekek. És mikor énekeltünk nekünk magyarul vissza Tokióba, japán gyerekek, nehéz volt nekem énekelni, mert majdnem sírtam. Nagyon klassz volt. Néhány éve, amikor Los Angelesben látogatta meg az énekest a Fókusz csapata, Zoli sok minden más mellett megmutatta azt is, hogyan ment bajba jutott pelikánokat. Azt mondja, ez az a munka, ami nem engedi, hogy elszálljon a sikertől. De úgy is élsz, mint egy világsztár? Most mikor kint vagy?
Van egy jótékonyság cégem Amerikában, és mikor kint vagyok Amerikában, Pelikán szart tisztítom a ketrecekből, és sehogy élek, mint egy rockstar. Én úgy élek, mint egy paraszt gyerek Amerikában. Mert hogyha megnézed azt a fát, vagy azt a fát, hogy a különbséget és ezt a fát, Hát ja, nézd meg! akkor látod, hogy ezek nem zavart senkit, ez itt zavart valakit, vagy zavar valakit, vagy kellett ismét a fizika. Zoliba az a jó, hogy ő pontosan tudja, hogy mit kell csinálni egy olyan embernek, aki híres. Tehát a híresség az kötelezettséggel jár. Mert az attól kezdve felelősség, hogy miért, hogyan akarok jót tenni, hogyan akarom felhasználni a hírességemet. Azokat a fákat próbálja megóvni, amelyeket dédapja ültetett a Veresegyházi tópartján. Igaz, ez 10-12 ezer kilométeres távolságból nem mindig könnyű, de mindenhol vannak jó barátok. Majdnem minden héten engem hív a Zoli, hogy minden oké, Veresen, minden rendben van. Nekem néha, szóval hogy csak egy megnyugtatásként is szoktam neki, hogy küldök fényképet, Zolikám, a fáid még mindig állnak. Szóval azt kérem, a fa, ami már maradt, ami nincs kivág, hagyjuk békén, és engedjék, hogy ezt tudjuk átadni a mi unokánkra. Úgy, hogy van. A természet, zöld, fák, minden. Maradjon, ne vág ki még egy fát sem, légy szíves. Azt kérünk. A környezet védelme és úgy egyáltalán a fontos dolgokra odafigyelés a zenésznél furcsa mód egy Jackie Chan filmhez köthető, amelyben kaszkadőrként dolgozott. Egy Jackie Chan filmet csináltam 97-ben, és eltörtem a hátamat. De akkor tudod, Superman voltam, nem is éreztem, de elrepett a hátam. 3 év ezelőtt a nagy színpadon Pennywise másik zenekarra énekeltem akkor. Pennywise-ra ugráltam egyet, és szétestem, és lebenultam a bal felemen, mindent. És akkor, mikor nem érzed a lábadat, vagy a bal feledet, vagy a férfiségedet nem érzed, és az visszajön neked, akkor meg igazán akkor tudtam meg, hogy ez a sok rohanás, és sok minek. Ha már nem rohan sehova, és amúgy is sokat jelent neki a család, kíváncsi lettem, ő miért nem állapodott meg még senki mellett. Mikor leszek egy nagypapa? Tudom, magyaroknak szaporodni kell, szóval nem soká. Úgy vagy, nem sokára? Nagypapa lenni? Igen. Hát az kicsit várni kell rajta. De rajta vagy az ügyön, vagy? Aha. Csak keresek egy csajt, azt csinálni vele. Lehet, hogy erre fejlesz. Az a nehéz. Az a nehéz? Az a nehéz. Na, babát csinál, gyereket csinál, az nagyon könnyű. Egy csajjal. Vagy kit fogsz, egy babát, kivel fogod csinálni egy gyereket? Az a nehéz benne. És nem mondják, hogy most már itt az idő, Zoli? Mondják? Te is úgy érzed? Hát nagyon szingli vagyok, szó. És salátát légy szíves. És ezt légy szíves. Nem feszegetjük tovább a családtémát. Ez már egy ugyancsak Amerikában született magyar fiatalember, Kálmán Tibor étterme Budapesten. Zolival 10 éven át egyszerre voltak cserkészek Los Angelesben. Nem tudom, hogy mondjuk Magyarországon magyar cserkészeknek mennyire más. Tehát nekünk ott ez egy nagyon speciális helyzet volt, hogy Amerikában magyar cserkészek vagyunk. Tehát egy kicsit mint egy banda érzése volt ennek a dolognak, egyfajta összetartozás. Nagyon fontos volt az életemben azért, mert ott a cserkészetben igazán volt, hogy én magamban álltam a testvéremekkel, sok magyarokkal, és ott igazán tudtam egy Téglás Zoli lenni, hogy senki piszkált engem, csak azért, mert magyar vagyok, hogy ez az, de más. Sokan piszkáltak, igen, Amerikában, igen. Az akcentusa miatt, ami ma már inkább csak a magyarján érződik, sokszor kikezdték és megverték, így mindig iskolát váltott. Aztán jött Mikey bácsi. A nagybátyám átjött egyszer, mert nem bírta nézni ezt, hogy minden nap sírok, és ez meg az egy kis sziszi-puszi gyerek. És mentünk gyúrni, jött ki a Rocky, az a mozi, lett a punk rock, az a nyáron találtam a punk rockot, és az egy nyár nekem abszolút elváltozta az életemet. Jött az Ignite, és már 22 éve töretlen a sikerük. Ehhez, az énekes azt mondja, 2 biztos pont kell az életében. Van 2 helyen, ahol nagyon-nagyon szeretem. Magyarország, Veresegyház, Budapest, és a tengerpart Newport Beachbe. Az is egy olyan hely, hogy nem tudok, míg lemegyek oda mosolyogok, mint az állat. És ez elég nekem. Akinek viszont ennyi nem volt elég az Ignite frontemberéből, az élőben is megnézheti Zolit és bandáját júliusban a Volt Fesztiválon, ahol ráadásul meglepetés vendége is lesz a magyar énekesnek.